címer és pecsét a Székelyföldön címmel igen értékes gyűjteményt alakított ki, és vándortárlat anyagaként ajánl az érdeklődők figyelmébe a Hargita megye tanácsa keretében tevékenykedő Székely címer, pecsét és zászlótörténeti munkacsoport. Mihály János és Pál Antal Sándor történész, valamint Szekeres Attila István heraldikus és Zepecáner Jenő muzeológus történész összegyűjtötte a Székely nemzet 15. századtól napjainkig használt hivatalos címereit és címeres pecsétjeit. Ezek Székelyföld történelmének különleges tárgyi bizonyítékai. Itt állunk a Köpeci Sebestyén József által festett a Székely nemzet ősi címere előtt. Ez egy nagyon szép és nagyon egyszerű, ezáltal nagyszerű címer. A tárlat anyagában több mint 300 címer és pecsétlenyomat van. A pecsétnyomatok felnagyított reprodukciói láthatók. Ilyenek voltak például a Székely nemzet pecsétjei az 1600-as években. Pál Antal Sándor történész a Csíkszeredai tárlat megnyitón elmondta, az önigazgatásra törekvő székelyek körében mindig jelentős érdeklődés volt a közösségi identitás erősítését is segítő jelképek iránt. Ezt a régi kiváltságlevelekben, évszázados dokumentumokban talált címerek és pecsétnyomatok sora is bizonyítja. A székely közösségek képviseleti, helyhatósági és egyházi szervezetei által használt régi címerek, pecsétek egyben olyan szimbólumok, amelyek a Székelyföldön élő közösségek önazonosságát őrzik, és több évszázados önrendelkezési jogáról is tanúskodnak. Ezeket a kincseket a Téma neves székelyföldi kutatói nem csak összegyűjtötték a levéltári anyagokból, hanem elemezték is. A székelyfalvak, városok és székelyszékek egykor használt jelképeinek rajzai ismeretében készülnek, a települések újabb címerei is, mondta a heraldikus. Például vegyem Zabola községet, a gróf Mikes család birtoka Zabola, és akkor a Mikes család címeréből választottam az oroszlánt, amely a mancsában egy nyílvesszőt tart. A másik mancsába tettem egy Zabolát, ezáltal ez is névcímer, tehát ide is bejön a név is, nem csak a nemesi címer. A vándortárlat anyagában külön pannon sorakoznak a székely települések 20. században használt bélyegzőinek nyomatai. A kiállítás záró része pedig a jelenleg is használatos jelképekről szól, vagy az éppen jóváhagyásra váró tervezeteket mutatja be. Igazából Székelyföldet akkor lehet újjáépíteni és egységbe tartani, hogyha a szimbólumrendszer a mindennapok sorában is egyre inkább helyet kap. A történészek, címergrafikusok szerint a székely címer fő jellegzetessége a kék mező, amelyben a nap és a hold is helyet kap. A vándortárlat összeállításának célja nem csak bemutatni, megismertetni az érdeklődőkkel ezeket a jelképeket, hanem az is, hogy a jelképek használatára biztassák a közösségeket. Ez fontos, mondják a szakértők, hisz a kisebbségi sorsban élő székelység önazonosságérzését is erősítik.